Nagyon büszkék vagyunk a Dalárdára, nagyon büszkék vagyunk a Gyenes Népdalkörre, és azokra a szereplőkre, csoportokra, szólistákra, akik ezen a CD-n szerepelnek. Hiszen önmagában ez a CD azt gondolom, hogy egyfajta metszetet ad a közösségünkről. Hasonlóképpen, mint ahogy ez az esztendő egy metszetet adott Gyenes Diásról. Azért is, mert összeszámolva, Julika, ti most ezen alkalommal talán közel 600 főt szólítottatok meg, hiszen volt 3 olyan alkalom, amikor teltházas volt a községháza, és most is azt gondolom, hogy nem csak ünneplőbe, hanem teltházasra öltözött ez a Balatoni Múzeum. Nagyon szépen köszönjük igazgató úrnak, hiszen jubileum ez az esztendő nektek is, hiszen 100 éves a Balatoni Múzeum alapítása. 120 éves volt a Balatoni Szövetség, aki megint csak támogatta ezt a dolgot, és azt gondolom, hogy 25 éves maga a Balatoni Civil Szervezetek Szövetsége is, akik támogatták a CD kiadást. És én azt gondolom, hogy Gyenes Diás önkormányzata is mindig mögötte állt mindannak a kultúra szervezésnek, amit Julikáék tettek a mindennapokban, hiszen jó ennek a közösségnek a részévé válni, jó látni, hogy erősödnek Gyenes Diás közösségei, és múltkor jutott eszemben, amikor Szalóki polgármester urat hallgattam, hogy jó ilyenkor magyarnak lenni, jó zalainak lenni, jó balatoninak lenni, és jó Gyenes Diásinak lenni. A Balatoni Múzeum mindamellett, hogy jubilál, 9 éven keresztül volt Darnai Dornyai Béla ennek a múzeumnak az igazgatója. 60 éve hunyt el a nagy kutató, természettudós, és én azt gondolom, hogy nem véletlen, hogy Gyenes Diás önkormányzata emléktáblát állított itt a bejárat mellett az ő tiszteletére. Az ő jelmondata volt, hogy hon ismerettel a hon szeretethez. Azt gondolom, hogy ez útravaló nekünk is, hiszen Gyenes Diás közössége a rendszerváltás óta ezt az utat járja, ez az erőssége a közösségünknek, és hát valójában ez erősít mindannyiunkat abban, hogy talán az a szándék, amit el tud egy-egy közösség érni jubileumi alkalmakkor, az bizony nem csak nekünk útravaló jelenben, hanem útravaló a jövőre nézve is. 46 civil szervezete van a közösségünknek Gyenes Diáson, és azt gondolom, hogy nagyon sok kompetenciával rendelkezik ez a csoportforma. Nem csak virágcsokrot és egy kis útravalót adjak át a Julikának és az Andrásnak, hanem egy pár gondolatot fel is olvassak, ami nem szól másról, mint egy polgármesteri elismerő oklevélről,
Gyenes Diás Nagyközség önkormányzata nevében elismeréssel és tisztelettel szeretnénk gratulálni a Gyenes Diási Dalárdának és Pékné Orbán Juliannának, dalárdavezető asszonynak a Balaton közepen átdalvan kerítve című CD kiadványuk 2025. október 10-én történt ünnepélyes bemutatásához, valamint a Kerámiaház, Alkotóműhely, Miskapince és Tündérkert megalapításának 35. évfordulója alkalmából. Köszönjük azt a több évtizedes, fáradhatatlan munkát, amellyel közösségért, a művészetekért és a helyi hagyományok megőrzéséért tevékenykednek. A kulturális örökség ápolása és a közösségi értékteremtés iránti elkötelezettségük méltó elismerést érdemel. További munkájukhoz jó egészséget, sok örömet, sok sikert kívánok. Isten éltesse önöket! Szépet láttam, bóbitás rádon, nábi verépfészket, sásbokor alján, kis vízicsibéket. Vadluca moccant, topogott a vízre, barna liléit vízi útra vitte. Senki se látta, csak magam csodáltam. Ott a vízpartja, még sokáig álltam. Játszott a nádos, széllel és derővel, s hazaindultam nádi hegedűvel. Adjon Isten mindig jót, mind az előtt régen volt. Tele legyen mind az ica, mind a pinca, mind a bot, mind az előtt ajdanában régen volt. Tele legyen mind az ica, mind a pinca, mind a bot, mind az előtt ajdanában régen volt. Adjon Isten minden jót, feleséget szépet jót, a juhásznak se nadrágja, se dolmánya, semmi fót, mind az előtt ajdanában régen volt. A juhásznak se nadrágja, se dolmánya, semmi fót, mind az előtt ajdanában régen volt. Adjon Isten mindig jót, mind az előtt régen volt. Dicsérje meg minden magyar, minden német, meg a tót, mind az előtt ajdanában régen volt. Thank you.
közepében, ahol a Balaton náddal van kerítve. Elmennék én éppen a két tó kellős közepében, ahol a Balaton náddal van kerítve. Magánaton széles nagyon, de annak is partja vagyon, seje haj. Az én búmnak nincs határa, belehalok, nem sokára seje haj. Dunaparton van egy malom, búvánatot, őrnek azon seje haj. Nekem is van búvánatom, oda viszem, lejáratom, seje haj. Fogja ki a csárdal négy sarkát, szép csárdas négy magát, szép feladónál. Fogja ki a csárdal négy sarkát, szép csárdas négy magát, szép Szálljon végig menni nem mered, mert a lányok bársony szoknyát viselnek. Három boda csipke rend az alján, barna legény kopog
Örül ott a halász, rikkongat a kamász, szépen illik a sült kapban, a cintárba, jó volt mérnek Füreden és Kaposvár, így áll jó barátom, tőled nem sajnálom sokáig. Addig kell a vasat verni, amíg tűzeles, semmit sem ér olyan hordó, amely üres, kell hát beletenni, ki kell aztán venni a szükséges. Kertem alját alaton locsolja, a szívemet nehéz bánat szorítja, le sem egyen a szívemről a bánat, míg csak párja nem leszek tatabánya. Segítségbe, te fogja ki a családdal, négy sarknak, szép csardas magat, szép valóban. Fogja ki a családdal, négy sarknak, szép valóban. A Donyhájában engem
és ő képviselte a Jenesdiási óvodát. És most szeretném kérni, tudom, hogy Lanz Tamás nincs itt, mert ő is a gyermekének a szalagavatójára kellett, hogy menjen, mivel az iskolából én jártam Pápára, tehát ő nem tud itt lenni, de szeretném, hogyha a Nica, ha itt van, igen, Világos Nicát egész életére is, mert szeretnék meggratulálni, mint intézményvezető a Jenesdiási óvodában, mert rendkívül jó a hagyományőrzést és a népének oktatás, versenyeztetés és további erőt egészséget kívánok a munkába. Adok egy ülelést, és odaadom a virágot. Megfoglak a ráncba, megfogom az egyik lábat, kidoblak a sárba. Sári, de sárokat, de sár van a gödörbe, a kisasszony kötényéből kiesett egy csirke. Ha kiesett, elkapom a szárnyát, ne hívja meg a kisasszony fehér lába szárát. Ha kiesett, elkapom a szárnyát, ne csipje meg a kisasszony fehér lába szárát. Sej a darum madár, a Balatonba leszállom. Kék szárnyával hátravágja a habot. Kék szárnyával hátravágja a habot. Sej az a jele, hogy a babám elhagyott. Sej a kaposvári templom tornya de hangos. Rászállott egy karumadár aranyos. Országjára rá van írva kaposvár. Sej kibabája ez a göndörhajú lány. Sej édesanyám, ki a lánya, ha én nem. Ki öltöznek karikára, ha én nem. Karikára fölteszem a hajamat. Sej édesanyám, most élem világomat. Karikára fölteszem a hajamat. Sej édesanyám, most élem világomat. Házunk előtt van egy fa, derekszállni jófa, ahol vagyon megkötve két szüke paripa. Ezüst a kantárja, pántlik a fékszára, úgy is tudom, Tombor Pista, te vagy a gazdája. Befagyott a Balaton, nem megyek halászni, gyenge az én galambom, rá fogok vigyázni. Ne költse el a pénzét, kantárra, fékszára, inkább vegyen sejem szoknyát, karcsú derekát.
ezt a kislányt még akkor megszerettem. Mikor véletlenül először beszéltem, megtetszett a gyönyörű szép szaváért, homlokára gömbölődő hajáért. Megtetszett a gyönyörű szép szaváért, homlokára gömbölődő hajáért. Én Uram, tegyen törvény, ha lehet, én szeretem az enyém nem lehet. Száraz ágon azt főjöli a régó, szerelemből nem parancsol a bíró. Sem a bíró, sem a jó édesanyám, azért leszek kit szeretek igazán. Sem a bíró, sem a jó édesanyám, azért leszek kit szeretek igazán. Nagyon különlegesen tudja ezt a két szóval szólalni szakmár énekidő, ugye jól mondom, Laci, és nagyon szépen tudja ezt a két szólalni, hogy vannak a dalatot is énekelni, hallgassák szeretettel. Hálóját a szerencse, üt magát a kedvese, elhagyta el a szegény. Hálóját a szerencse, üt magát a kedvese, elhagyta el a szegény. Hullámzó szívem a Balaton, kis csónak rajta szerelmem a kormányon, lelkem a vitorlájon, megtört a hullámokon.
És a Miklós Rozinak az énektanárnőit is kérem ide, a bújtani tanárnőknek is van. Ő is jöjjön ide, legyen nagyon kedves. És Katona Erikát, Eszter, Kuncsánódi Eszter, kérem ide jöjjenek. Igen, a Hévízieknek a csoportvezetőjét, ott lenni Erzsikét, az Ági és az nem tudott eljönni a művészeti vezetőjét, a Fáradja, a Katona Erika. Igen, és a Gabriella is. Gabriellát is kérem. Gabikát megvárjuk. Ők voltak azok, akik az első felkérésre azt mondták, hogy természetes. És azt hiszem látható az eredmény, és valószínűleg nem ez az utolsó összefogásunk velük. Nagyon köszönöm a nyitottságukat és azt a hajallatlan precizitást, amivel fölkészültek erre a kiadványra, a felvételekre, a stúdiófelvételekre és az összetartást. És azt is hadd mondjam el, hogy a mai Agapi, a mai szeretett vendégség úgy jön össze, hogy nem ilyen hozzálból megből rendelt valami, hanem az asszonyaink és a népdalköreink sütöttek össze. Úgyhogy egy tapsot is nagyon köszönöm a közös Várjál, én is megfogom a csokromat. Várnál középre. Igen? Hányan vagy? Jó lesz. A figyelmesség hiába. Figyeljetek, és mindenki egy mosoly. Julika nélkül nem jött volna össze. Jó. Most jön egy ilyen békülős dal. Harcsa van a vízbe, búnár a szélében, haragszik galambom, nem néz a szemembe, én sem az övébe. Harcsa van a vízben, búnár a szélében, haragszik galambom, nem néz a szemembe, én sem az övébe. Harcsa van a vízben, búnár a szélében, haragszik galambom, nem néz a szemembe, én sem az övébe. Angyalom, galambom, tekints a szemembe. Szörösjön ki magas soron, nemi akad az ostorom. Gyere, babám, ne akassz ki, ha szeretőm akarsz lenni.
fáj, ha nem látlak. Színes a Balaton azért ingadozik, szerelmes a legény azért. Széles a Balaton azért ingadozik, szerelmes a legény azért házasodik, szerelmes nem volna, nem is házasodna, egyik faluból a másikba nem járna. Szerelmes nem volna, nem is házasodna, egyik faluból a másikba nem járna. Sejhoj, édesanyám, huszár a szerető, elvitte zsebébe a... Sejhoj, édesanyám, mondja jól. Sejhoj, édesanyám, huszár a szerető, elvitte zsebébe a kettő. Sejhoj, csak a neve más nem volna írva, sejhoj, csak a szívemében ne sajnálj. Sejhoj, csak a neve rád nem volna írva, sejhoj, csak a szívem értelme sajnálj. Azért a végére el sem tudom. lehajlik az ága. Gyere, kis angyalom, menjünk árnyékába, ne csalj a rozmarin szagos árnyékába, fehér alsó szoknyám meg fog
búcsú gondolatai. Minden lapnak az alján ideírtam, hogy a Balaton közepen általában kerítve két lemezből álló kiadvány. Azoknak lesz az 500 darabos papírformátumú kiadvány, akik szerepeltek a kiadványban, vagy a támogatóink. És egyébként, mert minden csomagban találtuk egy ilyen napot, amit a Kristóf napra kaptunk az Örökségtárnak a szerkesztőjét, a Barna Gábor tanárunktól. Minden kiadvány kapott egy QR-kódot, tehát az azt jelenti, hogy a telefonoddal ide rámész, és azonnal ott van minden. Minden hang és szövegfájl lett tölthető, és ide fogok fölkerülni a 11-ig. Ebben a 10-ben benne van az is, amit a Harangláb Népzenei Együttesnek a jubileumi koncertjeire készítettünk, és amiben mi is szerepeltünk a dalátával. Úgyhogy a következő már egyel gyalogolunk. Szeretném most, hogyha meggratulálhatnánk azokat a támogatóinkat, Berkovics Négyéveres Péterrel a Diós Fesztiválon találkoztunk, Diós Körgában, ott érnek. És itt is vettek egy házat, mert nem tudnak elszakadni gyeres diákok. Meg a dalátától. Jól mondom, Lili? Azon túl, hogy közösen énekelünk, nagyon komoly összefogás van a dalárdánkban. Én azt szoktam mondani, hogy csak egy felőtevékenység, hogy szakmailag összefogom ezt a 29 főt, akik a színpadra is állnak, plusz azokat, akik mögötte vannak, a háttérország. Mert annélkül ez nem működne. Azért van az, hogy január 6-án, amikor az évanyító összejövetelünket tartjuk, évzáróévben, évértékelő, akkor mindig virágcsontoshatnak a feleségek, mert ő nélkülük, ez a mutatvány nem ünnek. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm Líviának és Péternek ezt az odaadott támogatásukat, és fogadjátok szeretettel ezt a kis helyi dolgot. És ha jól tudom, akkor Tibornak is van itt, neked is van itt házad, ugye? Igen. Tehát ilyen két patiságban vannak, otthon is, itthon is, itthonról haza, vagy otthonról haza. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy velünk vagytok, és nélkületek valóban nem tetteink. Látunk itt sok virágot. Ikertünk. Kérem, jó húzódni. Mindenki, hogy felhívták, hogy köszönöm, kérem, hogy úgyhogy szeretet hálózat. Elmentünk a Vasas Népzenei Szövetség versenyére, mert úgy voltunk, most már azért minősítés is kellene, meg szakmai visszajelzés, hogy hát mégis hol tartunk. És akkor ott hangosított Kaszak István, az Euromédia stúdió tulajdonosa. Én szerintem a Kárpát-medence legjobb hangmérnöke. Koncerten, és hát két hívdának meg, hanem a Kaszak István. Úgyhogy arra kérem az Istvánt, hogy oszta be az energiáját ügyesen.
természetesen, mert mi is igényt adtunk rá. És kérem szépen Alexandrával együtt, hogy jöjjenek ide, mert egy fantasztikus párost alkotnak. És egy szakember azt mondta, hogy ami az autóink oldalán van, hogy milyen szolgáltatásokat biztosítanak, az 5 embernek is sok lenne. És ők a fénytechnikától elkezdve mindenféle egyéb tevékenységet is, ami ezen a területen elvárható elvállalni, és felsőfokon művelni. Na most István volt az, aki ezen a vastajos, ott látjátok a képet, ez egy vastajos tábor volt, ezen a versenyen hangosított, és a legelső 2006-os versenyünkön, amin a nagy díjat nyertük, akkor ő felajánlott egy különdíjat. A különdíj az volt, hogy elkészítettünk egy CD-t, ide hallik a Jenesi Harangszó címmel, ezzel indultunk 2006-ban. És látjátok, hol jutottunk? Hát azt hiszem, hogy kulcsemberek megvannak az életünkben, hát itt is adott. Nagyon örülünk vele. És akkor kérem szépen ennek a pici kis fiúnak a botinak a felkészítőjét. Így. Kérem szépen, hogy a fintamodát. Kérem, hogy jöjjön ki innen a zenekari járóból. Kötő Vilmos. Megnézitek ezt a lapot. Ezen van ilyen, hogy katonaság, nagyuraság, 100+2 katona. Aztán van itt ilyen, hogy elhangzott a szó Trianon 100+2. Ezekben a kiadványokban is nagyon sok dal kísér a Vili, de úgy, hogy mondjad már el, hány hangszere játszol. Szóval csak előkap egy hangszer. Most az nem. Na, és nagyon most mondom, de egyébként tekerő azokat gyárt, nem is sikerrel, nagy sikerrel. Azon is játszik, igen, és nagyon szeretem, amikor ő kísérbe, akkor minden hangban enyém van. Köszönöm. A kedvenc zenekaromat hallgassam be. 40. születésnapi mondom? 40. Igen. Akkor csak így egyet. Hogy itt most a Kárpát-medencek legjobb primását, legjobb látszását, legjobb cimbormosát és legjobb bőgősét láthatják együtt. Nagyon remélem, hogy sok évig tudunk együtt. Hálásan köszönöm, és ugye nem sokára. Az a megtiszteltetést írt bennünket, hogy ezen a rendkívül felemelő délelőtti műsoron, rendkívül felemelő színvonalas műsoron szerepelhettünk ma délelőtt az alapkő lerakásának a 100. évfordulóján, az Isten áldja meg a magyar tekerős dudás előadásunkkal, és ha jól tudom, 11-en dolgoztunk itt, ugye? 15-en. Hát
Nagyon komoly csapatmunka van itt. Azt hiszem látható a falakon is, a tisztaságon, a békességen, ami is elhangzott. És azért a vezetőn múlik az ilyesmi. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a meghívást is, és azt, hogy itt lehetünk ebben a patinás és méltó környezetben, és pont ezen a napon tehettük meg ezt a bemutatót, amikor amúgy is ünnepelte a 100. évfordulóját a Balatoni Múzeum. Hálásan köszönöm, és azt szeretném kérni, hogy a házigazda jogán mondjál légy pár szót az agapé megkezdése előtt. Gratulálok! Köszönöm szépen. Valóban a mai nap az többszörös ünnep nekünk itt a Balatoni Múzeumban, de ez az év is, ahogy itt polgármester úr is utalt rá, elhangzott Darnai Béla neve, akinek is köszönhetjük azt, hogy ma ebben az épületben múzeum van, és nyugodtan mondhatom azt, hogy elődeim is hívták ezt az épületet, hogy kultúrpalotaként működhetünk, hiszen ez több, mint egy múzeum, hiszen egy kultúrpalotában lehet ilyen akusztika, és tehettük meg azt ma délelőtt, hogy az alapkőletétel alkalmából olyan eseményen vehettünk részt, amely nagyon magasztossá tette ezt a napot, hiszen ökumenikus keretek között áldották meg esperes hölgy és urak az épületünket, munkánkat. Úgyhogy ez egy nagyon szép zárása ez a mostani ennek a napnak, és én köszönöm, hogy itt együtt lehetünk, és itt vagytok, és bízom benne, hogy hát ha nem is 100 év múlva, következő kerek évfordulón, ami az alapkőletételünket illeti, de úgy gyakran így együtt lehetünk itt a Balatoni Múzeumban. Köszönöm szépen! Két református bált szerveztünk már itt ebben az épületben, és nagyon jól éreztük magunkat, úgyhogy csak ajánlani tudom, aki közösségi rendezvényt szeretne, színvonalas és tágas, mert ez egy nagyon jó, és jó akusztikájú helyen, mert azért ez egy nagyon jó önbizalomnövelő hely, azért nem véletlen hoztam ide a csoportokat, azt szívből ajánlom, és nagyon szépen köszönöm Péternek még egyszer a munkát, és a kollégáinak. És akkor most jön a finálé, ami abból áll, hogy 2 csárdást kiválasztottunk a CD-ről, és most mivel annyian vagyunk, hogy a táncparkett az így összeszökült egy ekkorára, azt kértem a táncosoktól, Tarjányi Sanyitól és a Donga Árpád és a táncosaitól, hogy ott fönn táncoljanak. Úgyhogy...
lakid alatt, de sokszor megálltam. Kérdezd meg a muskátli virágot, hány szép éjszakát töltöttem el nálad. Kérdezd meg a muskátli virágot, hány sós éjszakát töltöttem el nálad. Azról legény mindig nálad láttam, de ég az égben vetett szememben, néha jó anyám juttass el. De ég az égben vetett szememben, néha jó anyám juttass el.
szépen megterítettek, úgyhogy kosolják meg a finom halakat, és ünnepeljenek a további területet. Nagyon szép estét kívánok, és folytatjuk. Viszontlátásra! Leadtad, nem? Jó. Ez így kell csinálni. A barátság jegyében írtam. Pedig keresem. Egészségügyre. Beszéltem meg. Nem, szia. Tudunk kocintani? Az igen, de ez is az ilongának hoztam, és a Bennünket nem vesz, csak a süteményeket. Azért mondom, hogy... Most jöttem, de... Évdalkar és annál rád is nagyon nagy jó olyan mondanod, csak udvariasság. Elejének kiírtam, a másikat picit meg volt mindenképpen, utána amikor megeresztettem, már nagyon újdom. Gyere ide az emberek közé! Gyere ide, Jenő! Gyere ide az emberek közé! De mondd meg, hogy hozza a házat. Azért oda van a Rozi. Hozza a házat. Ott van mögötted. Így felé rakjuk. Jó, egyszerűen azt tudod, ja, várjál. Kimegyünk a képből. Olyan megörökítetted? Aztán előre, tudod, neked megállt azt a tálcát, és akkor tudnál. Jó, és akkor el tudod vinni. Annyira ügyesek vagyok. Érem, hogy tatálják el, Kinek adhatok? Nem.
Ott biztos. Hatát is, hagyják. Igen. Nem biztos, hogy tudunk menni a kiállításra, akkor vagyunk. Jó, csak nem megfogadom. Elnézést kérek, egy pár perc figyelmet. Engedjék meg, hogy mindenki nevében megköszönjem a Julikának ezt a programnak a szervezését, a vendéglátást és minden egyebet, ami hozzá kötődik a Dalárdához, a Kerámiaházhoz, és azt is, hogy a Nők a Balatonért Egyesületet, a balatoni civil szervezeteket bevonta ebbe a CD készítésbe és a programba is, hogy meghívott. Mi valóban nagyon sokat együtt dolgozunk, de valamennyien a Balatonért, mert az a kedvencünk. És én, mint szintén Gyenes Diási vagy Diási, úgy érzem, hogy még egyszer meg kell köszönnöm a Julikának, hogy össze tudunk dolgozni, és itt meg azt a vendéglátást, és ezt a szép programot. Ott a körülötted ülők sugdosták a fülemben, hogy ez feltétlen kerítsekre alkalmat, hogy elmondjam. Köszönjük szépen, és gratulálunk! Nagyon jó, és köszönjük. Ugye valakinek nincsen állása, tehát nincsen olyan munkahelye, hogy nem tudják levonni, vagy letiltani, akkor Van még a hordóba 100 liter kadarka, csak 1 liter kadarka kell, és az ember nem bőjön semmivel, így áll vizet, vagy rá vizet, az asszony kiteszi a szőrödet, így áll vizet, vagy rá vizet. Az asszonynak parancsolni nem lehet, úgy szép az élet, hogy semmi se zavarja. Van még a hordóba 100 liter kadarka, csak 1 liter kadarka kell.
semmivel. Rubintya színe és nóta is van benne, gombűző kadarkás pohár a kezembe. Kőke vagy barna, kislány az ölembe, csak egy liter kadarka kell, és az ember nem törődik semmivel. Egészségünk! Azért, mert az elénekelni, mert nincs itt kató. Úgy, igaz. Azért ilyen bátran. Elmondjuk a tanárról, de hát még a többiek. De még magasság egyet. Elénekelni. Kezdettek. Én énekelni. Tasztodban fog talajvizebben, aki arról nem hová tettem, ne haragudj, veszem azt az édes évszádat, elhúztam magam, érte adózámat, 100 forintosban nincs a majvizebben. De azóta ingyen, most én a fülemben. Veszem azt az édes pici szádat, ne tisztamadja ingyen, mégsem muzsikál. Mondom még egyszer! Veszem azt az édes a 10 000-eseket! Ne tisztamadja ingyen, mégsem muzsikál. De jó! Azért mondom, te bele is húzod? Én a homlok állok. A homlokára húzod? Amikor gyerek Majd voltam. szétdobjuk. Majd összeadjuk. Amikor Szétszedjük. gyerek voltam, a homlokára tettem. Percsákot a szoknyám üvegöz, 100 pengő az ága. Úgy megyek a házba, puszik a magilós rózsa, ajkamodnak a bársókja. Beszéljen a falon, nem tehetek róla, puszik a magilós rózsa, ajkamodnak a bársókja. Beszéljen a falon, nem tehetek róla, de megúrtam az életre, felmegyek itt a felségre, ott sétálok a főutcán, minden számot este, kínosítom magamat, a fejemet jól feltartom, de majd valaki belém szerel, olyan emelni a parton. Kínosítom magamat, a fejemet jól feltartom, majd valaki
Tanár úré, tanár úré, ha úgy hívjuk, nem? Magas nyegélyek. Mondjátok
Most a polgármester úr jön, kedvenc szótája. Dél viszi messze a fellegeket, szerette ámol az ég. Újba, barámbamba! De édes a kis újra messze a fellegeket, keresztre lángol az ég. De édes a kis kezedet, ki tudja, látnak-e még? Ki tudja, ölele a két arról, ki tudja, hogy az átgalomból. Indul az század tovább, ki tudja, ölele a két arról, ki tudja, csókolni az átgalomból. Tudja, megadom meg, indul a század tovább. Egy állok az ég, a moség, jövőbe tekintre rá. Fordul a kormány felé, mindig a felére áll. Járhatok sima vagy a hegyek közelé, kívülhez érik a tartalomból. De vagy az remény, de hozzá száll ez a dal. Járhatok sima vagy a hegyek közelé, de hozzá száll ez a dal. Éljen az urat! Jenőknél ismerétesség a nyájukat, de téged különben. Éljen az újpár! Isten értesen, Zolikám! A legszorgalmasabb ember ma este ilyen. Bevállaljuk. Ilyen hangos így jó? Tőlem így. Tőlem így. Azért jó, mert ennyi férfi körbeudvarol. Nem jó. Hát jó. Azon van belőle, nem? Aranyosak vagy. Isten megálljon. Köszönjük szépen. Szép napot, szép estét.